Tudtok erről az időszakról. Például ugye nem a mobiltelefonunkkal álltunk egy koncerten, hát nem is azzal hallgattunk zenét, ez biztos. Volt a rádió, magnó, szalagos magnó, bakelit. Nem tudjátok még ezek, igaz? Nem baj. A történet szempontjából a bakelit az érdekes, ez egy ilyen fekete korong volt. Nem is kell róla többet tudni, egy ilyen viszonylag nagyméretű vacakság. És nagyon kellett rá vigyázni, úgyhogy egy nagyméretű papírtokban tartották. Ennyi a sztori. A nagyméret miatt pedig lehetett látni, hogy ki zenél nekünk. És olyan volt, sok-sok kedvencem volt, köztük egy magyar együttes, szintén nem hallottatok róla, úgy hívták őket, hogy Hungária. Egy rock and roll nevű műfajt játszottak, és hát abban a szürke világban, amiben fölnevelkedtünk, elég jó színeket hoztak. Nem csak a zenéjükkel, az maga vérpesdítő volt, de ahogy megjelentek ezeken a borítókon. Színes volt a ruci, a hári, és volt rajtuk napszemüveg. Most már bármelyik benzinkúton kapsz, de akkor, amiket hordtak, hát az maga volt Amerika. Szóval nagyon szerettem volna ott lenni egy koncertjük, hát soha sehova nem vittek a szüleim. Kivéve erre az egyre, most lelövöm a poént, veletek ellentétben én olyan öreg vagyok, hogy az utolsó Hungária bulin ott voltam. Úgy történt a dolog, hogy mondom, soha sehova nem vittek, hát nagy háború volt, hogy engem is vigyenek magukkal, akkor kiderült, hogy feloszlik a zenekar, de még tartanak egy utolsó koncertet. Jó, hát belement apám, egy pici apróság van, mindig mindenhonnan elkésik. De képzeljétek el, ide pontosan érkeztünk. Egészen pontosan az utolsó dal utolsó hangjára. Érezte a helyzet fontosságát, megnézte, hogy mettől meddig tart a buli, és a második számot megjegyezte. Nem kamusztam, tényleg láttam a Hungáriát levonulni a színpadról. És ezt az egész sztorit azért meséltem el, mert én azóta ott állok. És azóta, ha egy mikrofon közelébe keveredek, meg pár mosolygós arcot látok, akkor nekem egy kis pszichoterápia jön. Egy 3 perc, hogy milyen lehetett volna, ha én ott vagyok ezen a bulin. Úgyhogy ne haragudjatok, viseljétek most ezt egy kicsit el, jó? Jöjjön egy dal a Hungáriától, a Csók király. Még az is lehet, hogy élvezni fogjátok. Minden esetre most mutatok néhány lépést, jó? Gyere! Csók király! Csók király! Akinek megy, jöhet a második órára, figyelj! Ő a Csók király, a Csók király. Sure.
szeretnék én lenni a csók. Na fiatalok!